Ahogy a nagy fesztiváloknak, a Haydn Fesztiválnak is volt nulladik napja. Ennek a programnak a Pannonia Reformáta Múzeum udvara adott otthont. Zsúfolásig megtelt a hangulatos hely a Bősze Ádám nevével fémjelzett zenetörténeti rögtönzésekre. Ez egy ilyen zenetörténeti rögtönzések előadás lesz. Ilyet nem csináltam még. Legszívesebben az volt hátul a kis ördög, vagy a kis agyamban az volt, hogy lehet, hogy azt kéne csinálni, hogy a közönségnek kellene adni lehetőséget arra, hogy bedobjanak egy nevet, vagy bedobjanak egy témát, vagy bármit. Itt helyben találják ki, és arra kellene rögtönözve valami zenetörténeti sztorit mondani, vagy így-úgy csinálni a mondatokat. De aztán rájöttem arra, hogy itt van két művész, tehát ez 7 számot énekelnek, oratórium és opera áriák szerepelnek. Ez a 7 zenei betét, ez van eléggé erős ahhoz, hogy ez kvázi koncertként is értelmezhető legyen, és nekem mindig tudnom kell a helyemet. A művészek, a zene, tehát amit ők élőben előadnak, az fontosabb, mint amit én csinálok. Ezben semmi álszerénység nincs. Sokkal nagyobb a hatása. Én lehet, hogy el tudok néhány embert szórakoztatni, de jól eltalált előadás az maradandó, az művészi élmény. 2 opera művész vendége volt a programnak, egyikük Lacák Boglárka. Nagyon büszke vagyok rá, hogy immár itt Pápán is bemutatkozhatom, ugye párom idevalósi, és hát ez a nyugat-magyarországi régió, ez mindig nagyon gazdag kulturális eseményekben, és nagyon örülök, hogy immár ezen a Haydn Fesztiválon is én magam is szerepelhetek. Tavaly voltam már itt Pápán, amikor a fesztivál zajlott, de akkor még csak nézőként, és most nagyon örülök, hogy így Bősze Ádámmal egy ilyen kötetlen hangulatú, fantasztikus kis estét csinálhatunk. Itt ráadásul ebbe a gyönyörű udvar, úgyhogy reméljük, hogy az idő is jó lesz hozzá, és hát azért egy operaénekesnek ez mindig hatalmas dolog, amikor ugye nem az van, hogy a színházba ülünk, és akkor hívó van, hanem ez egy különleges és egy nagyszerű dolog, és nagyon izgalmas, de ugyanakkor azért félelmetes is, főleg, hogy ugye nagyon sok rokon és ismerős is jelen van, és tulajdonképpen ez egy olyan különleges este, ahol anekdoták és mindenféle jó hangulatok, sztorik hangzanak el arról, amiket énekelünk, és aztán utána viszont ugyanúgy meg kell felelni. Most a gyenge test víz. A másik vendég Bognár Szabolcs volt, aki pápai születésű, erkeles volt. Tulajdonképpen innen indult művészi pályája. Létezik a hazai pálya előnye? Hát lehet, hogy létezik, de az én esetemben azért ez elég nehéz pálya most, hiszen utoljára én már léptem itt fel Pápán. Igaz, hogy az egy városi rendezvény volt, és Bordát énekeltem. Viszont most, hogy azt gondolom, ha egy énekes a szülő városában énekel, család és rokonok, ismerősök előtt, sokkal nehezebb, mint hogyha egy színpadon, színházban énekelne, úgyhogy egy picit bevallom, izgulok is, de várom nagy-nagy szeretettel, hiszen nagy öröm számomra is, hogy tényleg hazai pályán, itt Pápán újra énekelhetek, és be is tudom mutatkozni. Das ist alles, alles nach deinem Worte getan, nach deinem Worte getan. Erhöre mich, Herr, erhöre mich. A zenetörténész elmondta, hogy nem klasszikus zenerajongóként született. Az első élményem a klasszikus zenével a nagymamámtól származik.
A nagymamám egyszer kért fél órát az életemből, leültetett és felrakta Beethoven 5. szimfóniáját. És azt kérte, hogy hallgassam végig, és utána mondjam meg őszintén a véleményemet. És felrakta, végighallgattam, megkérdezte, hogy mi a véleményed, Ádám, és mondtam, hogy borzalmas. Ez volt az első élményem, és mentem utána Sex Pistolst hallgatni, mert 100-szor jobb volt. Aztán később jött az, hogy nem mondom azt, hogy Johnny Rottenéket ma szívesen hallgatom, sőt, szerintem akkor hallgattam utoljára. Nem, mintha könnyű zenével bajom lenne, tehát sok popzenét hallgatok, de a klasszikus zene az így az ujjai köré csavart, úgyhogy nem tudok és nem is akarok szabadulni tőle. Minden tevékenységem azóta, szinte minden tevékenységem az a klasszikus zenével van összefüggésben, úgyhogy igazából annak csak a határterületeit próbálgatom, mert nem vagyok művész. Tehát én olyan vagyok a magyar klasszikus zenei életben, mint egy partjelző mondjuk egy foci meccsen, hogy ott van csomó minden, vagy egy-két dolog múlhat rajta, szaladgál, együtt él a játékkal, de nincs benne a pályán. Zavarja ez, hogy nincs bent a pályán? Dehogy zavar, én tudom magamról, hogy zongorázom, régen gitárra játszottam meg lanton, még énekeltem is egyszer-egyszer, és nagyon jól tudom, hogy milyen képességeim vannak, úgyhogy a közönség hálás lehet, hogy én rájöttem időben, hogy nem akarok színpadra állni a zenei tehetségemmel, és mondjuk ezért fizethetnének kártérítést ebben, ezt jól látja, de én ehhez értek szerintem. Nem, abszolút teljesen békében vagyok. E tekintetben teljesen békében vagyok magammal. Hogy miként lehet megkedveltetni valakivel a klasszikus zenét, arra nincs titkos recept, de a nyitottság és a jó élmény segíthet. Általános magyarázatot erre nem tudok adni. Az én életemben a saját magam muzsikálása hozta meg ezt. Tehát elirigyeltem az egyik osztálytársamtól azt, hogy jól tud gitározni. Nem akarok művészi dolgokat mondani, ez egy csajozós hangszer a gitár, legalábbis akkor az volt, és én csajozni akartam. És megtanultam a Börtönablakában című 4 akkordos éneket, és gondoltam, hogy az összes nő innentől az enyém lesz. Egy se lett. És akkor maradt a gitár, és akkor elkezdett érdekelni, hogy ezek a húrak, ezek micsodák, milyen hangok, elkezdtem megtanulni kottát olvasni, abszolút autodidakta módon, de így szippantott be az egész. Én úgy vélem, a magam példájából kiindulva, hogy amikor valaki elkezd alkotni, tehát maga is elkezd zenélni, az nagyon sokat segít ehhez. És erre nem lehet azt mondani, hogy na jó, de hát nem tudom, én 50 éves vagyok, és most nincs semmilyen hangszer a közelemben, menjen el a helyi kórusba énekelni. Akár templomi kórusba, akár egy világi kórusba, és próbálja meg, ez egy nagyszerű élmény, közösséghez tartozni is, vagy akár énekeljen a zuhany alatt is, nem tudom, a szomszédokat fizesse le, bármi, csak attól, az szerintem egy hiú ábránt, amit szoktunk mondani, hogy hogyan lehetne meggyőzni a fiatalokat, hogy járjanak többet koncertre. Nem arról kell őket meggyőzni, arról kellene meggyőzni, hogy valamit zenéljenek, tehát ütögessenek lábost, vagy bár teljesen mindegy, de valami rendszeres, a szó rend értelmében dolgot próbáljanak ki maguk. Ne úgy, hogy a szülők elküldjék őket zeneiskolába, és akkor szolfés tanuljanak, mert hát nem tudom, az én gyerekeimmel én mind felsültem, tehát hogy ez nem sikerült. Haydn szimfóniát hallgatnak, és úgy fognak bemenni a koncertre, hogy azért úgy nagyjából tisztában lesznek vele, hogy egy Haydn szimfónia 4 tételes. Van egy-két kivétel, de az alapvetően 4 tételes. Azt tudjuk, elmegyünk a koncertre, első tétel most nem szabad tapsolni. Második most sem. Harmadik tétel, ott valaki már elveszti a számolásban a fonalat, beletapsol, és akkor egymásra nézünk, szótlanul, és a másik szemében meglátjuk a véleményt, ó, ez mekkora bunkó. És majd várjuk, hogy jöjjön a negyedik tétel, és végre lehessen tapsolni. Szeretném önöknek elmondani, hogy Joseph Haydn, amikor... Nevessen, már dolgozni jött, nem? Szóval Joseph Haydn, amikor elment Angliába, hazaírt, a bécsieknek, Genzingernének, a nagy szerelmének, lelkitársának, mondjuk szellemi társának. Hazaírta lelkendezve, hogy képzeld el, vagy képzelj el, Genzingerné tekintetes asszony, megtapsolták a szimfónián minden egyes tételét. Noctazu, a
A másodikat annyira megtapsolták, hogy meg kellett ismételni. Na most, hogyha Joseph Haydnnak megfelelt az, hogy a közönség, ha tetszik valami neki, akkor tapsoljon, önök is nyugodtan tapsoljanak. Elkezdenek járni a Haydn Fesztivál koncertjére, de csak akkor, ha tetszik. Tapsoljanak nyugodtan közbe. Azt, hogy a humor megjelenik abban, amit én csinálok, vagy ahogy beszélek a zenéről, az ilyen a természetem, tehát hogy én ezt nem tanultam. Egyetlen egy dolog változott, amikor én elkezdtem a zenéről beszélni, és ez, hogyha mint hivatást nézzük, ez, és rendszerességet nézzük, ez a Bartók Rádióba való megjelenésemtől 2008-tól datálódik, ott az első hónapokban meg akartam felelni mindenkinek. Tehát az volt a vágyam, hogy anyukámnak, kollégáknak, főnököknek, a hallgatóknak, és azoknak is, akik nem hallgatják, hanem csak SMS-t írnak, meg posztolnak, meg bármit csinál, mindenkinek megfeleljek. És erről aztán hála jó Istennek leszoktam, és azóta nem akarok igazából megfelelni senkinek. Ilyen vagyok, tehát hogyha van benne humor, akkor örülök, tehát hogyha nem szánalomból nevettek, akkor az már egy elég nagy szó, igen. Ugye a Rákóczi dallam, mint olyan, az a magyar ember fülében az egy közös hagyományhoz, a forradalomhoz nyúl vissza. Ugye vannak ilyen dallamaink, a Rákóczi induló például az idősebb generációnak, hogyha a rádióban meghallotta, akkor a szünet jelet jelentette, ugye mindig. Hogyha egyszer jót akarnak maguknak, hívassák meg magukat egy svéd családdal. És ha elmennek vacsorázni a svéd családhoz, játsszák le a Radetzky indulót, és nagyon fura reakció lesz majd, ugyanis állítólag az egyik legnépszerűbb svéd áruházláncban zárás előtt 10 perccel a Radetzky marsot kezdik el játszani, tehát nagy valószínűséggel ezt lejátszik, minden svéd a kijáratot keresi erre azért a dallamon. Tehát, szóval vannak ilyen megrögzött dallamaink, amire rögtön tudja az ember, aki hallja, hogy miről szól.